Hát sziasztok, én Írném vagyok, vagy Dávid, és ez egy újabb videó lesz Bullbutton, vagy hát igen, Bullbutton, mert utolsó szerver. Most beléptem épp egy arénába, és igen, még el nem kezdődik, addig is. Sziasztok! Na hát vissza is tértünk ki, itt vagyunk, és piros almát kell építenünk. Én nagyon fos vagyok, és mindig, hogyha almát építék, akkor olyan bigyó lesz, az mi? Olyan paradicsomot csinálok, úgyhogy most egy ilyen csinálok. Csinálom így. Nem, ekkora is legyen ekkora. Így. Aztán ez így valahogy bemegy, ugye? Aha. Így van, aztán így várjál. Hát ez mindegy, ez alma. Na, az meg. Na, így néz ki egy alma. Ezt nagyon jól megcsináltam. Így, azt legyen még. Így, de várjuk, az nem kell. Így lesz, szarok rá. Így kinéz ez. Valahogy így van. Nézem. Na, lesz így. Csináljak bele egy smiley-t. Csinálok egyet. Így csinálom. Így legyen. Ja, lesz így. Ez így ide. Na, ez így jó lesz. Várjál, de száj is kéne. Az lesz így. Ilyen, aha. Jó. Tudom, most itt épp lassan építek. De hát nem is kell elkapkodni, van még idő. Az így amúgy jól jött. Jó sikerült. Na, de nem így kéne. Na, így néz ki. Volt a fuck. Nem csinálnál jobbra. Vagy csináljam valahogy így. Ezt így. Hogy néz ki? Biztos, hogy szarul. Aha. Na, lesz megint így. Igen lesz. De nem tudom, hogy mit is csináljak meg hozzá. Most nem tudok fát csinálni. De csinálok ide egy ilyen picit.
Nagy sikerülök. Jó, ez. Hiszem van, itt csináltam így kettőt, ez úgy néz ki, mint egy PUBG. De mindegy, majd meglássuk, hogy milyeneket építettek. Hát ennyi. Hát ez hülye, ez automatot, ez meg hülyét. De oké, és alig látok valakit, aki ad gagyit. Nagyon jó. Köszi. Nem tudom, hogy mi ez a sárga itt, de ez így nem rosszul néz ki. Ez egy egész jó. Ez egész jól néz ki. De ezt nem tudom, hogy mi. Mit gondoltok, írjátok kommentbe. Na, ez meg ki. Paradicsom, hát ez úgy néz ki, mint egy paradicsom. Hát, bocsánat, de ez így elmegy, azt mit ír Genius Choice. Beszél a pasim. Nem, teszek. Szívecske, hát ez se nem rossz, de soha nem láttam szívecskés izét, almát, de oké, egész jó. Ez hülye, ez mi? Penész és fúj. Finom alma. Van penészes, meg finom is. Ez hülye. Ez így elmegy, mert almazott meg egy piramis. No, ez mi? Tojás. Ez egy tojás. Elmegy, mert senkinek se adok gagyit, mert aztán jönnek a leírásban a helytek. Köszönöm. Köszönöm. Na. Na, hát szerintem ez a videó ennyi is lett volna, hogyha tetszett, lájkold, iratkozz fel. Sziasztok!